Hát akkor sziasztok, én Marci vagyok, és ebben a videóban megmutatom nektek, hogy hogyan használjátok a Sony Vegas-ban található green screen-t. Ugye berakjátok texture packet, és lesz egy olyanotok, hogy ez a green screen 1.0.zip ledownoljátok, és bementek egy világba. Jó, legyen neve bármi, mondjuk Ren, Ren, így. Én a flatmappet ajánlom. Bedrock az nem tudom miért ilyen színű, mondjuk elég különös. És akkor úgy lesz, hogy csak bedrock legyen, mert az ilyen színű. Jó, ez nem túl meggyőző érv. Na mindegy, generáljuk le a világot. 5 FPS, mert ugye a világgenerálásnál kevés van. Hoppá! Oké, az Obsidian ugye ilyen, a glowstone. Mi? Az megláthatatlan. Különös. Jó, megnézem milyen. Glove. Hát ez elég furcsa. És ugye mi bedrockból építünk, mert nekem a skinemben van ilyen színű. Tehát ezt elbuktuk. Jó, építek egy ilyen falat. Sőt, nem is. Oké. Akkor most építek egy ilyenből, és kb. Ennyi anyagból egy szép kis, nem tudom, hajót. Mondjuk valami üveghez hasonló blokkot kéne tenni, mondjuk ilyet. Remélem jó lesz. De szép, jó? Akkor megépítem még a tetejét. Oké. Ide szerintem nem is kellett volna ilyen, mert ugye ez a hátulja akar lenni. Jó, megnyitok valami videózó programot, ugye én most Fraps-el veszek, ugye ez videózás közben nagyon kicsit furcsa ennek a programnak. Jó, beigazgatjuk a méretét. Oké. És az meg kell említsem, hogy ugye én F7-tel indítom el a videót, tehát itt mondjuk lesz F6, igen, és a stop recording az pedig lesz F4, mert ugye az F3 az a Minecraftban lévő koordinátákat jelenti, itt ugye mindent kiürítek. És megnyomom a record gombot. És ugye most vesz, ugye a Hypercam az szerencsére nem vesz hangot, vagy vesz már? Beállítottam már? Remélem nem. És felvétel vége azt hiszem F4-gyel. Akkor így simán leállítom. Jó, kilépünk. Csinálunk megint egy új világot, kreatív, és lehetőleg valami Amplefieldet. Lesz a seed. Neve lehet mondjuk sajt. Nem. Valami, nem tudom mit beírok. Jó.
Oké, generálja a világot. Ugye ennek az lesz az értelme, hogy ugye a lila fal helyére helyettesíti majd azt, amit én most felveszek. Elsőre lehet bonyolultan hangzik, de 20 perc alatt, fél óra alatt biztos meg lehet már oldani. Még mindig tölt. Jó. Hát ez nem túl szerencsés. Miért nyomtam meg az F2-t? Szokásos játék elejélag. Betöltöm gyors a csánkokat. És akkor F6. Nem, mert simán rekord. És akkor elvileg most megy a felvétel. És akkor itt kb. Állítom. És találkozunk a Sony Vegasban. Addig is sziasztok! Újból itt vagyok a Sony Vegas világában, ez a Pro 11. Először inzertálunk két videótracket, és megnézzük, ugye ez egy Windows XP-s gép sajnos. Most jelenleg nem fogom rátelepíteni a Windows-eret, csak azért is. HyperCam 3. Melyik videó? Az, amit most veszek, igen, mert HyperCam 3-mal veszek. Ez sem az. Talán ez. Ez az egyik. Berakjuk. És ez a másik. Jó, az audio trackeket kiveszem, mert fölöslegesek igazából. Ennek az elejéből vagy a végéből így lecsippentek egy kicsit. Jaj, de jó. Ezt is lecsippentek ebből. És akkor... Jaj, de menő lett. Oké. Ugye azt kell nekünk, hogy ezt az itt található... Hoppá, FPS és árregisztered. Hoppá. Szóval azt kell nekünk, hogy ezt a falat itt kivágja, gyorsan rázumolok egy kicsit. Egy már is jobb. Erre is rázumolok egy kicsit. Így. Na, ugye nekünk azt kell, hogy ezt a csúnya, nem túl kínálatos színű falat, ezt a lilát kivágja. Sonic Chroma Keyer-t megnyitjuk. Chroma Keyer. És beállítjuk valami nagyon-nagyon-nagyon-nagyon nem tetszőleges színre. Vagy egyszerűen először ugye valahogy itt kell nekünk. És jaj, de tetszik. Igazából egész szép lett. Ezt így. Kicsit laggos, mivel a HyperCam-nek maximum, nem tudom, 30 nem, 25, nem 20 FPS-t engedélyeztem. Jó, ezt lementjük az asztalra, mégpedig bármilyen tetszőleges néven, mondjuk az 3D-vel, miért ne? Mentés. Még egyszer lementjük, és render az. És akkor ez most szépen lerendelünk nekünk, amint azt mondjuk neki, hogy rendereljen, render as, mint van. Ez a minőség nagyon csúnya, de igazából megteszi. És render.
És akkor addig leállítom a videót, amíg meg nem teszi. Jó, addig is sziasztok! Szóval szerintem ennyi lenne már ez a videó. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!